Sziasztok srácok, én Szirota vagyok és most Resessel fogunk játszani. Sziasztok. Pörögök mint a buszkerék. Ne! Mennyit sebzett? 3 és felett. 3 és felett csak. Jaj. Megyünk föl, vagy még mit csinálunk? Nem megyünk föl, most találtam még egy gyémántot. Vagy egy jövök melletted. De nem gyémán... De nem gyémán cselkánya. Nem menjél. Láva van szembe velünk. Faszkalap. Kanyarodjunk. Jó, akkor kanyarodjunk arra. Most tudom, merek-e fölmenni egyébként, ez csak az egy baj. Per kill. Nem, mert akkor bukom a szintem, rohagy meg. Inkább te perkilleled magad, aztán én meg föltépézek rád, és akkor megcsinálom neked azt, amit akarsz. Föltalálok. Ne, azt én akarom. Egyet azért úgyse kapunk sok szintet. Nem, a vasért egyáltalán nem is kapunk. Yeah. Hallod, kiszedjem a földet? Nem kell kiszedem. Csak nem volt épp kezembe ásó. Na, Láva. fasz. Jó, szerintem menjünk föl. Nem, én megszerzem azt a szintet akkor is. Ah! Fasz! Láva? De még megy, rohagy -e. El ne árazd itt nekem. Jó, elállítottam, nyugi. Biztonsággal vagyunk. Hallod, én meghalok akkor. Bazd meg. Ne! Minden. Mi történt? Itt éppen láva folyamat állítom el fával. Fával? Azt tudod, hogy ki fog gyulladni. De hogy fog? Hát a lávától igen. De jó ég, mi vas. Kell nekünk egyáltalán vas? Persze, nem. Na, mit dobjak el? Nem tudom, mindjárt megyek, azt én tudok mi fölvenni cuccokat. Várjál, nem vetted el fel a vasamat. Veszem föl a járatodba a cuccokat. Már felszedtem, úgyhogy tök mindegy. Összerakom a feneket blokká. Ha volt már, úgyhogy persze, hogy ezt nem lehet. Ne, nem ír vissza. Fuck yeah, redstone. Nálam is. Az hagy már meg nekem. Jó, gyere. Köszönöm. Várjál. Nem ír vissza. Ez olyan gonosz dolog. Pedig ő írt rám. Köszönöm, Norbert. Azt is megy már elő. Basszus, belaggoltam, hogy megütöttél. Király, 10-es szintű vagyok. Tüzes. 10-es. Mint ha nem ugyanolyan tempóba szedném 28-as. Jóban, de én közben encsantoltam. Azt is nem mondod komolyan, hogy eldobtam. Hallod, dobod vissza? Mit? A gyárkányomat. Nyomtam egy kutat. Szerintem felvett. Mindjárt várjál. Itt van. Azért ebben az irányba. Kijövök így ide. Úgy oda tik. Ezt azért nem szívesen hagyom el. Ez azért nem olcsó csákány volt. Egy 30 szint van benne. Hoppá. Mennyi gyémánt van nálad? 3. Az fuck yeah. Gyémántot nem találtam nagyon. Máté az 60 részig akarja vinni a sorozatot. 60-ig. Hogy Ez mindig. hülye, én mondtam, hogy én 50-nél abba hagyom a retekbe. Ez jön a második évad. Redstone, fuck yeah. Meg van ott még vas is. Ezt neked hagyjam. De azért már kiszedem itt a vas. Mondjuk akkor már úgy lenne érdemes, hogy összeszedek egy stack. Meg jó kiszedted. Ott a redstone, te hülye. Ó, köszönöm. Ezt nem szóltál. Vagy nem hallottam. Szóltam már pedig. Akkor nem ugyanaz a kettő. És akkor én nem hallottam. Na, eltört? Van még. Ja. Akkor jó. Azt is bevagolt a W. Csak ilyen ne legyen, amikor láva
találok. Tudod, azt belesétálok. Yeah. Na egyébként ezt meg kell említeni, hogy tegnap felraktam egy 5 perces részt, ugye, ami 40 perces lett egyébként, csak hogy valahogy ez a videoprogram úgy gondolta, hogy ő megteheti ezt, hogy kibaszik velem. Aztán így... Szerintem 50 volt. Mi? Volt 50 perces is. Show that fuck yeah. Redstone. Yeah. Hogy rohadnál meg? Persze nincs nálam hely. Ezt a cobblestone szedjék fel. 4 földet. Nézd. Na, még van inventory. Szedek showdert, hogy legyen shoulder klub. Szedjétek. Nem tudom, én ezt nem vállalom be, hogy még ember jöjjön. Esetleg úgy, hogy csak te vagy a Rich, hogy tegnap még itt volt a Máté, és hát ez így kicsit azért bajos volt, főleg amíg nincs cside jó kártyám. Ja, a log ez. Ugye, geci? A redstone. Most én is elkezdtem A lagolni. redstone-t azt vissza lehet alakítani blokkból. Igen. Azért rakom át blokkba. Ó, még több redstone. És megvan a szint. Na akkor menjél fő. Jó, ott azért kiszedem még. Persze, hogy nincs nálam hely. Na jó, van, én akkor visszafutok. Mondjuk hallod? Most már nincs értelme, mert itt vagyunk a házunknál. Házunk alatt kb. Továbbásunk, beleásunk az egyik járatunkba. És majd onnan feljutunk, oké? Jó. Hogy azért így viszont kis munka lenne. Mert én fölveszem, csak szed ki. Ne belém. Mondom, ne, gyere be. Basszus. Megköszönném. Mondom, ne, gyere belém. Na, ássál már. Ne! Buzi vagy. Látod? Azt minden volt. Igen, itt én ástam. Lehet a másik irányba. Várj már meg. Úgy, gyere el a végéig. Ó, szén. Van kiszedem. Van már nálam annyi szén, basszus. Szerintem már 7 stack megvan. Már shoulder se szedek, mert méreteknek. Á, fasz már, ne. Jó van. Már szedem a Bazd meg, mi volt ez az FPS szám? Már 8. stacket. Úgy meg hol vagy? Mit tudom, én megyek valamerre. Valaki itt hagyott egy redstone. 2. Jó van. Gyásod, de Szedek shouldert, a szója fölmenté. Én eddig bányászok. amúgy meg lehet, hogy ez nem itt hagytuk ezt, hanem így ugye átraktad 1.2.3-ba és onnan vissza. Ezért így újra generálta. Ne! Mekkora cummandári. Vagyis hát az nekünk nem az, de... Ilyen cummandári? Találtam 4 blokk ilyen redstone-est. És hát nem tudom, hol vagyunk. Megvan a feljáró. Fuck, én menj fel, aztán még szedek shouldert, azt majd tépézek, vagy valami. Remélem ez a videó ez már felvesződik egybe. És nem lesz az, hogy 5 perc megvan, az cső. Mert ugye ha elfogyott volna a tárhelyem, az kiírta volna, de nem fogyott el amúgy se. Föld, az nem kell, csak shoulder. Azt meg szedek ezriből. Van tépéshez amúgy meg. Ne! Valami volt Skype-on, valami jelzés. Milyen jelzés. Mit tudom én? Amennyire szomkoztam. Én szerintem csinálok egy ládát külön a redstone-nak. Jó. Meg elmegyek fel a raktáramba. Ami... erre megyek. Hova rakjam, itt már nincs Hallod, hely. egy csomó dinnye meg van érve. Király. Tök az meg egy sincs. Jó, ez a fertőzkedés. Jó, most lesz itt fönt. Gyere. Szerintem lehet nyitok egy új cobblestone-ös ládát. Király. Muszáj. Basszus. 55 redstone. Hallod, nálad van zúzott kő? Nem, kidobtam az összeset. Basszus. Nem olyan értelemben basszus,
Hogy annyira nem érdekel. Van nálam mi a pretek? Várj, viszek neked még bigyót. Na, hol lesz az elvetés? Ja, van még nálam szín. Hát a bibércsókok majdnem az összes be van érve. Várjuk meg, amíg beérik az összes, azt majd utána be lesz takarítva. Oh my god! Szétoztam itt a... is. Hallod, Nevet. szenet azt viszák. Vigyél csak nyugodtan. Nekem nem kell. Vagy pár stacket. Init is könyv, remélem, hogy az, amire gondolok. Most kiderül. Azaz. Hallod? Mi az? Nyillal annyit lősz, amennyit akarsz. Már. Mert Infinity. Ez végtelenség. Basszus, mondjuk azért remélem, hogy nem maradnak itt a nyilvesszők. Ilyen díszítés szempontjából. Viszek fel a raktárba is szenet, hogy ott is legyen, mert ugye onnan, amikor szénhiány volt, elvittem hozzád. Ez az üllő meg mindjárt szétesik, basszus. Adjak helyette a másikat? Nem kell. De miért nem úgy, hogyha használod, akkor is tönkre megy? Persze. Azért is tönkre megy. Igen, azért. Te szedted le a bibércsókot, vagy az nem nősz meg? Nem tudom, én nem szedtem le mostanában a bibércsókot, úgyhogy... Nem mindenhol nőtt meg. A répa is nő. Pont is. Ja, az mondjuk tényleg. Ja, odaadtam. Na Hallod tényleg magad? mit ki... Mi? Nálad van még a balta? A gyémánt balta? Nem, vasbaltát adtam én. Nincs, nekem gyémánt baltám van, már eltörtem. Hát én akadtam. Mindegy. Nem, nekem adta, de már eltörtem. Nem baj, most csinálok újat, most 3-as. Na, mondjad, mit akartad? Nem tudom, mit akartam vagy. Mit kéne csinálni ebben a részben? Passz. Potikat főzök még. Nem tudom, mit kéne csinálni. De vagy a videó. Szóval. De nem tudom, mit kéne csinálni, basszus kulcs. Hallod, van annyi fám, mint állat. Az király. Van 2x64 tölgyfám, meg 23. Az király. De nem nyírva. Hallod, akkor ezt a sütőrendszert innen ki lehet szedni az egészet? Igen, és rak be ott a redstone-os ládába. Oké, én akkor itt ezt lebontom az egészet. Én annak nekifutok majd még egyszer. És igazából kezdésként egy blokkal magasabb kell ott. Még magasabbra kell? Igen, mert rájöttem, hogy a... Hát akkor ez már nem magasabb lesz, hanem 2-vel lejjebb kell vigyem. Hát úgy értve magasabb. Belmagassága nagyobb lesz. Basszus, meg dolgok szoktam. Na mindegy. Őd már, hogy alul fogom levinni a méretét, mert hogy már is a padlódat karcolgatjuk. Na, kérsz majd sült krumplit? Marad 25. 58. Közt nem kihagyom. Jó van, most már mindennel az lesz, hogy csak akkor szedjük le, ha az összes beérett, oké? Jó. Nekem tetszik, utálom az állandó betakarítgatást. Hát, mondjuk Hallod, csak ide is be van bugóva egy sín. Hova? Itt lent a pinyóba. Ez a ping. Oké. Yeah. Basszus, mennyi répa. És akkor el is kezdjem majd levinni a méretét, vagy mi legyen? Kezd el egy ilyen 3 blokkal. 3 blokkot vigyek le? 3 blokkal. Lehet, hogy egy is elég lenne, vagy 2 is. De a biztonság kedvéért azért ne kelljen újra lebontani. Úgyhogy 3-mal? 3-mal. Úristen, még 3-mal lejjebb vinni. Ó, hogy a faszom tegyen bele. Jó, akkor nekem megvan a munkám. Segítsek? Nem Én kell. Én megoldom, te csinálj valami mást, ami érdemes. Na, cukornádot is takarítom. Hogy gyémánt csákányra csak lekattintom, egyből fel is engedem, és kiszedi az alvilági követ. Persze. Ennyire gyenge? Az alvilágépő az persze. Azt hittem, hogy azért erősebb, hogy az alvilágban volt. Vagy valami, de hát... Segítsek akkor? Ja, tudod mit, azt a chestet vett ki onnan a tetőből. A chestet ott hagyod, abból kell kiszedni a dolgokat. De hát a plafonra oda rakok egy plusz réteget, te hülye. Jó van, de ott azért hagyjál meg. Vagy várjál, hopper az van nálad, ugye?
Micsoda? Töltsér vagy mi? Vasból van, 2 dobjál, vagy 2 rakjál akkor ide le. Ezek alá, shiftel. Shift és jobb klik. Van, akkor dobd ide. Jön egy. Komolyan ennyi volt benne? Jó, és akkor így ki is szedi onnan. És így akkor egyen lejjebb is hozhatod. De hallod, amúgy meg akkor itt ezt ki is lehet szedni, nem? Mit? Ezt a réteget. Melyiket? Ezt. Ezt. A tetőn. Való csúnya lesz a teteje. Hát jó, oda rakunk földet, és egyen lejjebb visszük, nem? Jó van, oké. Arról volt szó. Ja, tényleg jó van, oké. Vigyázz magadra. Bazd meg! Basszus. Kosár. Ez melyik geci? Mi a pöcsöm ez? Várjál, szerintem ez a cukornád. Szob már faszt. Ja, cukornád. És így befetted. Hallod? Azért nem szed már be valahogy. Hát oda úgyis föld kerül majd, na. Ja? Az csak egy ilyen ideiglenes berakás volt, na mindegy. Szopós malac. Mi van? Honnan jön? Geci, hallod, az előbb csöngetett a Maoni. Király. Tudod melyikről beszélek? Tudod, a forrai, a vörös? Ja, tudom. Igen, majdnem egy... Mi ez? Épp lett. Na, kisült a vas. Kisült a vas. Kíváncsi lennék rá egyébként, hogy mit akar, csak pont itt veled dumáltam, aztán nem hagyom itt a dolgokat. Várjál, rákeresek Min? főzésre. A telomra rátöltöttem egy képet, de az most a táskámban van. Ezt lusta vagyok kivenni. Fölmegyek a raktárba, hozok földet, meg alvilági követ egy rakatta. Ennyi. Ez. Cool. Egyébként mondjad már, hogy be kéne kapcsolni a szörnyeket, bár szerintem egyébként lényegtelen. Már Hát mert minek baszki, úgyis ennyi kajánk van, mint állat. igen. Igazából max annyiban nehezítene, hogy jobban ki kéne fákjázni a dolgokat. Ja, és aztán az miből tart? Meg este nem nagyon menni kéne akkor. Ja, de itt se nagyon mászkálunk este, csak a két ház között, úgyhogy ez így... Meg ott, arra is ott van az alagút. Ja. Nem jössz segíteni földezni? A földet segítek, ja várjál, van is, nem kell. Adok, te hülye. Nem kell. Jaj. Igen. De nincs. No, Gyere, nokedli Gyuri. várjál. Várjál. Ó, a regenerációt pont kell ilyen. De hallod, itt miért dobálja ezeket a retkeket? Milyen retka? Ide meg egy ilyen alvilági kő van bebugolva. Rossz. Hova? Itt állandóan leesik az egyik ilyen töltsérből, azt hiszem, vagy miből. Ja, az egyikbe se. Jó, akkor mondjuk itt a lépcsőt is lejjebb hozzuk, nem? Hát persze, hogy lejjebb. Jó, hát hozok ahhoz akkor fát, és nem felasszom. Ó, az már meg ez megint egy komoly projekt. Ilyenkor azért jó lenne zén csicskáztatni. Igen, amúgy meg tényleg jó lenne. És nem tudom, arra nekem teljesen jó lenne, hogy itt idehozom mindent, ami kell. Egy blokk. Én leszedem ezt az alvilági követ, te szedd a földet. Várjál, megvan a lépcső akkor. Ja, azt szedjem a... Mit? Szedjek? Földet szedjed. Meg amit ásóval kell. Ja, innen alulról. Ja. Hát ugye, bazd meg, de ne alollam. Bejöttél fölém. Jó van? Igen, itt lyuk is van.
Várj, lehet, hogy nincs. Nem tudom pontosan. Az igen, tele van az inventorit, vagy mi? Aha. Rakjál már le valamit, mert ez így nem okés. Majd összeszedem mindjárt nyugi. Hát most elkezdek földet... Vagy... Hülye vagyok, mindjárt ezt kiütöm azért ezt a pár blokkot, meg azt fölmegyek kirakok cuccokat. Mennyi? Várjál, ezt is ki kell szedni, ugye? Még nagyobb tér, ez az. Ja, meg a falat is szed ki egyébként. Csinálom. Ugye nem mindent tudok kiszedni. Lapát Jó, csak van nálam Chile is, és az is viszi az inventorimat le. Mondom, rakd be a redstone ládába. Most a redstone-os. A redstone. Na jó van, én szedem a követ is. Szedjed, amíg én itt pakolászok ki. Mondjuk inkább csinálok egy újat, úgy gyémántcsákányt arra, mint hogy a zencsántot álljam. Én nem. De... Persze, hogy nincs nálam hely. Én szedem egy rétegbe itt most a követ le. Hallod? Redstone-os láda, tudod, hogy az melyik? Igen. Jó, csak ott kezdtem kipakolni, na. Jó, akkor csinálok még egy ládát. Csak a földnek. Várják, fölnézünk Facebookra. Azt, hogy mondjuk. Fönn van-e a beszélő póni, mit akart. Nem tudom elképzelni, mi azt akarhat azt tőlem. Milyen beszélő? A Móniról beszélek, a faszkalap. Óni. Ne! Hallod, Máté, az meg anyádat. Akkor rád írt. Ó. Nyecskírunk bátyusnak is, mert ez is írt. Hajrá. Itt rengeteg következő, meg minden. Nem rengeteget, de sokat. Na jó, írtunk annak is, de hát jól néztem, nincs fent a beszélő póni. Itt lesz fal amúgy meg? Mi? Ahol vagyok, ezen a szinten lesz fal. Lesz, persze. Istenem. Ó. Úrva anyád, mindjárt kikapcsolom ezt a szart. Hú, de idegesítőgetsz ez a toast értesítés, fúj! Ugye mondjad már volt az, hogy a sáv is meg akar engem meg a domit verni. De ez fasság egyébként. De hogy akar megverni, akkor nem tőlem kérte volna el a wifi elszót az iskolába. Amúgy meg igazából jó. Úgyhogy... Margi, raktál oda kábelstone? Ja, tök véletlen volt, bocsász. Kibugázzuk innen ezt a sok szutykot. Shift-tel megyek, az úgy jó. Na jó. Na szenet azért kiszedem. Nem árt. A picsának szép. Mondjuk aztán most lenulláztam kicsit a készletet. Elvittem tőled vagy 4,5 stacket. Jó van, nem baj, az 8-at hoztam. Szóval. Ennyi szenet én még egy helyen életemben nem láttam. Pedig nem most kezdted a Minecraft ipart. Nem most, de azért ha volt szenem, akkor így ilyen 2-3 stack volt max. Nekem is így max, de hát most úristen. Hát most csak a kemenceimben több van, mint 2-3 stack. Na, mennyivel vigyük, akkor még lejjebb, várja. Én csinálom a falat. Vigyázz. Oda se kell. Ahova nem kell, az tök véletlen rakom oda, nyugi. Bassza meg. Ne! Pont oda ugrasz. Vigyázzál. Uzi Rudi. Na most viszont ide jönne egy pársány. Ha nem lennénk itt mondjuk. Jó, ne spannolgassanak ide. De most úgyis ki van kapcsolva. És most nem tudom nagyon eldönteni, hogy meddig van a fal.
Itt a jobb oldalt. Tehát, hogy itt akkor... Ezen Hát ott a lépcső alatt ilyen lesz, ugye? lépcső alatt. Akkor ugye a lépcső el lesz takarva? El. Legalábbis én úgy tervezem, hogy ezt el akarom takarni. Szerintem akkor itt ezt nem is érné meg befalazni, hanem így egyel arrébb hoznánk. Ez így itt lenne a fal, és akkor itt meg csak kő lenne. Nem? Rakja oda követ, én ezt így most így berakom azért. De egyébként nem feltétlen muszáj, mert ugye lehet az üreges is, bár én nem szeretem, hogyha valami üreges, úgyhogy de rakok legalább földet vagy valamit. Na, én viszont ezt itt bekövezem. Megkövezlek, Csabi, rohadjál meg. Én volt. Ah, nem tudsz kimenni. Szopós malac. Gyere, ugorjál ide. Töked el, mindjárt nem kezdve. Este, hogy elzárom az utamat. Gyere ki, ezt visszarakom ezt a lapot. Várjál. Ja, basszus, ide már nem is kő kell. De amúgy meg én megcsinálom ezt a lépcsőt itt szebbre. Azért valami... Is néznek. De te hülye, hát körbe lesz rakva, nem fog látszani. És kit érdekel? Jó, kismárk szövegete, kecseg. És... Holnap hányan leszünk vajon? Azt ugye? Szerintem holnap már lesz mindenki. Szerintem is. Mondjuk nem hiányzott senki, ugye őszintén. Nem, jó volt így, amúgy meg csönd volt. Minden. Yeah. Ne, Ott passz. kezd el falazni. Falazni? Padló, padlózni. Padló. Mi vagyok én, asztalos? Nem is asztalos leszünk. Asztalos vagy. Ne, buzi vagy. Te vagy. Nem te, hát most a játékkal beszélek. Na ugye. És az a lépcső ott hogy lesz? Ott lejjebb kell. Azt majd én megoldom, nyugi. Hoztunk alvilági követ, még jó, nem? Ja. Van még ilyen lépcső valahol? Milyen? Olyan, amilyet én használok? Olyan Ott alkár. az alagútnál? Igen. Fönt a raktárban azt hiszem van még vagy 40 darab. Lent találtam 4-et. Megnézem fönt is. Nézek fönt a raktárba is azért. Azt csinálom. Mi ez a cobblestone oszlop itt, fasz? Ott jöttem föl. Hallott, egy tök nem nőtt még meg. Micsoda? Téged nem szeretnek azok a tökök. Ugye rákba ültettette ott a tökömet. Tudja faszom, ahogy volt. Hát nagyon hülyen ültetted, annyit mondok. Na, de foglalkozza. Dörbik van. Dörbslab. Vagy mi az? Stairs. Ó, ennyi elég lesz. De most még mielőtt oda megyek, megcsinálom azt a farmot. Nem, ilyen néz ki. Ne, azzal foglalkozzál, mondtam már. Sorba ültetted. Úristen, egy olyan sötét van itt. Aha. Jobb csideó kártyám lesz, mint bátyámnak, geci. Ha, Az viszont jó. bátyám az egy szopós malac lesz. Fuck yeah. Én fel akarok sütni. De ne itt a fasz, hanem így sorozatosan, menjen lefelé. Úgy akarom. Csak... Én valahogy ide kellett jutnom. Tévedek? Ha én ezt itt kiszedem. Pont jó lett. Oké. Csinálni. Jaj, te. Na, azért jobban néz ki. Ez kis pofás lett, már csak azt kell kitalálni, hogy a tetőre, hogy egy gyászos halálba rakunk. Ja. Te építgesd csak a tetőt. Szerintem ez a legjobb megoldás. Aha, persze, én, mi? Hagyjál. Úgy van. Maga vegyél te is észre megy a Oda is rakjak, hallod? Ugye eltakarja a téglát.
készíteni. Miért vissza Skype-on, bazd meg? Mi? Nem ért vissza Skype-on, ne. Kínál. Tudod te. Máté. De, ja Máté, kit érdekel a Máté. És nem róla van szó. Így csodálkozok, hogy miért nem tudok majd már blokkot lerakni. Kiszedem onnan azokat a szutykokat, a cséreket. Ne! Az direkt raktam oda. Örülök. Hallod? Meghalsz. Milyen segbelőlek, csak forduljál meg. Te, Nem. geci. Bazd meg. Egész- Ó, Jövem. Egész pofás lesz a hely. Tudod, hogy én addig csinálok mást. Basszus. Azért töltsd már fel azt, már nincs már nálam. Még köszönjük, hagytáljuk. Mit csoda? Semmi. Nekem még más is. Az ott lyuk lesz. Akkor is. De miért akarsz oda lyukat? Mert ott hozom le mondjuk a cuccokat. Úgy lesz, hogy föntről lehet belerak. Jobban ki van pakjázva. Mondjuk úgy. Csinálom itt a lépcsőelgenyózást. Mit csinálsz? Lépcsőelgenyózást. Örülök, ja, azt hiszem. Ja, látom ma. Hát ott a sarokban nem nagyon tetszik nekem. Ugye? Őszinte legyek. Várjál, az micsoda is? Szerintem semmi egyébként, de mindjárt kiszedem, várjál. Ez ki? Azt hiszem, viszont a fal. Ja. Igen, az ott a fal. Jó, mindegy, rakja oda netherrackot, most mit számít. Bazd meg, ne! Hallott, kell még 3 darab netherrock. Nálam nincs. A házadban sincs? A kezemben van most. Már. Adja. Ne, rohagy meg! Hova kell? És befejezi a munkámat. Ne! Ja, Cumizzál le. Hoppá! Végeztem. Hol van még netherrock amúgy? Ott volt fönt a ládámban amúgy meg. Van még? Elvileg. Már? Meg kell még. 4 darab! Az kevés. Rohadjál meg. Másik ládában van akkor. 22. Ott van, kidobtam. Fuck you. Ne. Bazd meg. Akkor is én fejezem be a lépcsőt. Fejezd csak be. Na, várjunk csak, a potizást akartam elkezdeni. Kit érdekel? Be is kezdtem. Leszedem a dinnyét. Oppa. Igazából szerintem egy blokk dinnye, az úgy 9-et jelent, ugye? Szerintem annyi bőven elég lett volna nekem összesen. Szóval, hogy... Hát, ja. Mi is kell akkor ehhez? Dinnye. Ellopom a földed. Várjál, akkor még be oda követ. Várjál. Megkapod ezt meg ezt. Ott van, vedd föl. Belendezett. Megyek a... Kinek mondtad amúgy, hogy mindjárt? Én nem mondtam semmit, hogy mindjárt. Akkor jó. Még nem szóltam, hogy abba kellene hagynom. Csabi! Abba kéne hagynod! Hagyjál meg! Te meg egy faszkalpat Csabi, bassz meg. Hallod? Ja, jó. Jó, nem szóltam. Megvan. Ja, hol az új cobblestone-os láda? Né. Hát, Megtaláltam a régi, vagy az új cobblestone-ost. Elloptam a földedet, ezt kirakom itt. Hihihi. Hi. Köcsög. Elloptam te.
Faszkalap. Van nálam 64 meg 4 szén. Bazd meg. Kihagyom. Tudod mit? Mit tudok? Honnan tudjam? Ne! Kizárt a házamból az ajtó. Elrapom a szenedet. Ilyet csak. Úgy. Mi? Azért ne az összeset. Nem úgy. Te. 51 vas rudam van. Örülök még. Ugye? Én is. Fűzőalanyt újra leteszem. Nem vitt el senki. Na. A kőkopádat is elloptam. Nem. Oké. Mit kell mondani? Szépen mondani, nem sír. Elnézést, csak az egy olyan arcú, nyugi, csak már akár vagy. Jöjj. Úgy ez lett itt a mindenes láda V2. Mi? Melyik? Mindenes láda V2 itt nálam. Hallod, kiszedem innen ezt a farmot bentről, odaadom a krumplit, az dug föl magadnak. Pókszemünk van valahol? Aha, itt lent egy pár van. Hol lent? Hát lent. Hozzám Hallod? légy. Ha jössz le, akkor hozzá már létsz egy pár kőtéglát a raktárból. Az egyik ládában van. Mi kell neked? Pókszem. Mindjárt. Nézem. Van 10 darab. Hozzad már. Egy basszus, persze, hogy körbejövök. El is felejtettem már, hogy itt csináltunk egy átjárót. Jó, a kakaóbab. Na milyen? Itt vagyok. Hé, Jó van, én viszont a kőtégláért jövök néked. a raktár. Itt találkozunk a raktár előtt. Szóval, Oda kidobtam neked minden pókszemet. ott van. Faké, kösz. Ez az. Kiszedem onnan azt a retkes farmot. Hallod, most meg rögtön megnő 3 tök egymás után. Haha! Csumi! Most nem vagy, ez van. Faké, ez így mindjárt jobban néz ki, hogy nincs itt egy retkes retek. Azért mondom, Ja. Norbi, Ih, gombánk van. Mi? Gomba. Gombá! Mondod, ez a például csábat. raktárban van legalább. Fogalmam nincs. Most tudom, Fekete gomba kéne, vagy van. Lent nincs. elmenjek keresni? Gombát? Yeah. Menj a nedörbe, ott szokott lenni. De hogy meg kéne a dörbe, akkor nem megyek. Nem menj is. Csináltam itt egy fürdőkádat az udvarra. Ügyes vagy. Máté nem jön föl betapájára. Hát igen. És ha csak ki kéne találnom, hogy mi a retket rakok. Passz. Jó van, nem érdek, akkor elmegyek én keresni gombát. Nem tudom, mit csinálni. Sehol nincs gombánk. Egyébként igen, ez ilyen hiánycikknek számít. Emlékszem, hogy találtunk. Én rohadtul nem emlékszem rá, hogy találtunk volna. Ó, Mártinál van 7 pókszem. Azt el is lopom. Lopd a picsába. Tollad van? Mártinál találtam 2-t. Nálam Ja. itt van egy kell. Nekem nem már. Úgy kell nyilvessző? Aha, csinálj inkább egy Infinitis Sumo nyilat. Ha, az van nekem, de nem adom. Mondom, csinálj egyet. Vagy mondjad, hogy ki, azt se tudom, bazd meg. Nincs tartja. Aztán remélt, hogy Infinity lesz. Hányas szintű vagy? 28. Edd el a 30-at, és akkor enchantod. Ugye csak. No. Felhúzom. Megyek az ember. Mi az nedőbe? Persze. Megyek a bocit. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Hát ez ilyen bugos boci, nem tudtam megütni, vagy 3-szor. Az.
Fuck, ez a kerti nagyon jó néz ki távolról. Ugye, hogy ugye? Agyag? Ez most komoly? Hol? Mi? Itt van a házunktól nem messze. Hogy? Konkrétan itt van egy köpésre a háztól. Mondasz komolyan. De, itt egy kis tó, és itt van egy agyag, genyó. Vagy hát most már nincsen. Majd már itt van a Nether kaputól nem messze, ahol az obsidiánt csináltuk. 2, 3, 4, 5 gomba. És megkaptam 4-et. Enter Sensor. Enter Sensor. Christian Sensor. Szedj kaktuszt. Azt hagyjuk, hogy nem kell nekem a... Nekem se. Tettem, aztán rájöttem, hogy ugye nem modolt, nem kell. Színezésnek jó. Elmegyek valamerre. A Nether. Az kit érdekel a Nether. De basszus, lávába estem. Nehogy átrakd a game módot, vagy mi ez? Mindjárt rakom nehézre. Basszus, szét fogok égni, hallod? Keltint a zsák. Nem, basszus. Jó. Megúsztam. Na de keltint a zsák. Remélem, hogy többet nem lesz ilyen. Ástam, a láva. Kakaóbabot azt nem viszek. Az van bőven. Van dögivel. Hülye vagy, van 4 stack a ládámba? Az király. Inkább fát mások. Hajrá. Én leszek Jumbo Jack. Ja. Legyél. De ez mi a faszom? Ötöd? Az szopjon faszt az is. Ott van melletted. Itt höz szopjon ki. Hogy beszélsz az öcséddel? Öcsém azért buzi. És tudja. Ő is tudja, ezt itt mondja, hogy anyám a buzi, pedig ő nem is buzi, hát. Hol van? Ne, fasz. Én vagyok az anyukám. Tudod, Luke, nézd rám. Tudod, Luke, nézd rám, én vagyok az anyád. Most ma anyád, tudod, nem apád. Igen. Hülye Máté, és megint valami Overwolfos cuccot próbálgathat. Ezt egyébként sem említi meg egyébként, hogy anyánál. Ha én nem lennék, akkor nem lenne Overwolfja se. Már? Hát mert én mondtam neki, hogy jó az Overwolf, azt azért szedte le. Hát akkor. Na, Flint, itt hagyjuk. Bazd meg. Hallod, Nikó, kerestem kókuszt, az anyádat. Kaktuszt, akkor nem találtam. Most mit csinálok? Mit? Találok. Kap. Hallod? Fucking agyag. Hallom. Már szedem is, rohadjál meg. Ó, még gomba. Király. Talán kevés lesz a pókszem is. Még abból is egy kéne. Na mindegy. Megyek vissza. Kell nekünk agyag még? Nem tudom. Először most igazából én azt szeretném kideríteni, hogy honnan jöttem én. De kajak itt volt a dzsungulba egy ilyen bigyó, és ott volt. Én Agyag. Kajak elvesztem. Az kajak. Yeah. Én is találtam egy nyírerdőt konkrétan. Látom a ruint. Meg nagyjából ugye a járatunkat is. Bányában vagyok közben. Itt milyen lyukba. Kéne keresni valamit itt ebbe a sivatagba. Ne. Hun vagyok. Hát,
Nagyjából úgy jó helyen vagyok. Hallod? Ez bugos. Itt Mert- egy homok blokk, és így Hát- lebeg a vizen. Az gáz. Rakjál rá egy fákját, és leesik. Nem rakunk rá semmit, már kiszedtem. Én meg megjöttem. Ott megállom. Miért megállom? Tépézz rám. Inkább ne. Már megjöttem. Felesleges. Minek? De nem úgy, te hülye. Hanem itt a bolyongok, ne tépézz ide, mert nem fog oda találni. És valahogy haza kell mennem. Ja. Visszakapcsoljam a mobokat. Hagyjál békén. Úgy meg passz. Visszakapcsolhatod, én most itt a... Hát akkor visszakapcsoljuk könnyűre. Megyünk a szigetbe. Nem. Nem az szerepem, ezt meglőni. Na, vannak fucking mobok. Hozd a... Vannak fucking mobok. De Akkor én ülök elő. máskor így lávába esek, akkor viszont meg is fogok halni. Nem baj, nem menj láva közelébe. Nem mentem láva közelébe, a lába jött belém. Az kit érdekel. Egyébként most falut keresek, bár nem nagyon találok. Mhm. Hallod? Az mit jelent, hogy itt vannak ilyen cobblestone sorok? Hogy kábelszorok. Neked van waypoint ott a háznál? Nincs. Tegyél le egyet, aztán tépézz rám. Minek? Csak tépézz. Várjál, úgyis tudom, hogy merre kell jönni. 41, 87, jó van. Tépézz ide, hogy ez milyen retket jelent. Hogy ez itt mi a halál. Szúrotta. Az igen. Csak azt írtam be, hogy per tépészította. Amúgy meg... Szerintem egy spawner. Itt. Hallod? De itt valahol van. Itt egy spanner basszus. Ezüst Mondtam. moly. Basszus! Nem jó. Csontváz. Bassza meg, mindjárt kinyírom, várjál. Egy lövésből. Nem, itt van még a genyója. Jó, Hallod, nem? itt egy retek jó barlang. Kiüssük ezt, az ezüst molyos cuccot? Ez is molyos? Nem, Aha. ez csontvázas te hülye gyerek. Mi? Ez csontvázas hülye gyerek. Jó van, ezüst molynak néztem. Amúgy meg ne. Hagyjuk meg én. Most körbefákjaztam. Hallod, ez te vagy? Melyik? Te lövöd a nyilakat? Dehogy is. Hallod? Gyere már ide vissza. Én itt kiszedem a homokot. Te meg nézd, hogy ott van-e. Jó, nem erre van. Ott a chest. Hol? Sön. Ez mi a... Mi van benne? CD azt ellopom. Ott volt egy csend. A homokot kidobom neked. Találtam nyerget. Én is kettőt is. Egyiket el tudod hozni? Vagy tudsz Persze. hozni valamit? Tudok, vigyázz onnan. Tudod, hagyom. Én mindent Egy- elrakok. Ja, hogy a másik ládából szedted. Hallod, fucking láva. Ez király. Ó, jaj. Hallod, beesteledett. Fuckie. Nem tudom, hogy még ezt a szart kifarmoljuk, vagy kikapcsoljuk mobok. Kapcsolt ki szerintem, mert én nem akarok így itt haradni, csak úgy. Legalábbis megköszönöm. Kikapcsoltam. Köszönöm, akkor már nem vagyok megjelölve. Persze van még nálam homok. Hol mész most? Le. Ó, vagy úgy lába. Jó, én meg megyek haza. De nem, maradj már. Nem, én megyek haza. Akkor mennyi? Majd tépézek később. Örülök neki. Hát ha örülsz neki, hanem akkor is tépézek. Tudom. Van nálam 64 meg 28 agyag. Király vagy. Jaj, persze nincs. No várjál, csak merre kell itt menni. Így ő. Akkor te éjszaka jöttél el. Ugye? Mit tudom én? Hallod, aranyrépa? Tudom, merre kell menni. Aranyrépa. Hallod? Az az enyém. Hogy került oda? Nem tudom, itt van nálam. Jó, majd hozd haza. Jó, tudom, hol vagyunk. Csak délre kell eljönnöd. Jö lefelé. Mondjuk tudom, hogy ezzel sokat nem mondtam neked, mert nincs térképet. De úgy meg pont arra.
Hát én megveszek egy részt. Jú. De legalább végre hasznát vettem az íjamnak. Ja. Csont az kell. Nem. Nem kell. Szerintem. Fucking vas. Ha megvannak itt a fák, amiket lenyírtál. Ó, akkor nem plusz 48, hanem mínusz 48. Igen, látom a farmot. Ja, csak délre kell eljönnöd. Jaj. Már volt. Épízzé még. Várjál. Már volt. Basszus! Mondd be, futsz elém, persze. Boci, töljünk? Én most öltem egyet. Csak úgy tesztelésképpen az íjamnak. A többit hagyd már meg nekem. Jó van. Boci, boci, tarka, nyerni fog a Barca. Amúgy meg ne öld meg mindegyiket, meg kellnek majd. Egyet itt meghagytam neked. Ja, hát itt több is van. Krumpli. Krumpli. Most mindjárt mondtam minden a Máté házát, fúj. Hány is lesz? Egyébként ide be lehetne rakni még egy fát, hanem... Ide előre is rakjunk fákat? Fuck yeah. Rakjál csak fel. Vagy mi? Hova? Hova laszkítsa kell? Respiration. Ez micsoda? De még mire jó az aranyrépa? Azt kell itt Szentjánthoz. Amúgy meg biztos jó még valamire. Miért ezt lehet csinálni aranyrápát? Vagy nem Enchanthoz, főzéshez, poti főzéshez. Amúgy meg lehet. Hát akkor... Aranyrög kell hozzá, gondolom, meg rápa. Nem, arany nugget. Ez ilyen jó. Ó, mindjárt. Lépsz. Várjál még, megcsinálom ezt. Healing pot. A dinnyével viszont nem tudom, hogy kell összerakni. 4 oldalra azt hiszem. A 4 Kettő mellett... Mi? kell. 2 nugget kell és meg is van. No kedli Gyuri. Azban mindjárt eltörik a gyémántásom. Mondjuk a gyémántás a legolcsóbb dolog. Mi? Dehogy is. Nem is figyelek én itt. Mi? Nem is figyeltem, hogy mit mondasz. Jaj, ezt nem szabad belerakni. A marspoti. És hol tudod? Már tudom mire jó az a régi tó itt. Mi? A kakaóbab csak a dzsungelfán nő. Igen. Basszus kulcs. Az van neked valahol? Mi? Dzsungelfa. Bassza meg. Miért lenne nála? Őszintén. De meg körülnézek, mert újabb kakaóbab ültetvényt akarok. Beérettetek a tökökök. Jaj. Gyémánt csákányomnak is sok van már. Aha. Mindjárt kiderül, hogy jó-e. Így lassan, aki azzal. Várják, közben rákeresik, mi ez a respiration. Sion. Minecraft. Ez vége lesz a Csidejónak, azt fölrenderelem. Hát ugye a Five Nights az fönn van. Ezt már fölraktam, amikor fölvettem szinte így. A
Respiration. Sisakra lehet rakni. Ja, hát a víz alatt lélegzést. Jó, hát az is jó lesz majd. Nem? Nem tudom, hát érek engem. Itt van lent nálam arra az arany rápád. Ne bazd meg! Hol a trópusi fá? Nincs nálam. De nálam sincs, az egy báj. Ja, várjál, még nem alszunk. Tölgy. Megvan, ez az. Várjál, gombát leteszem. Buzi ajtó. Találtunk közben CD-t is, ami nagyon jó. Mit találtál? CD-t. Mire jó az? Lemezjátszó. Várjál, kipróbálok most valamit. Az egész bibircsók bigyót le kéne nyírni. Hú, geci, ez de büdös, fúj. Ja, hol vagy te? Otthon. Látlak. Hallod? Hugo, mi teszi az újfajta TikTokját, fúj. De miért? Egyszerűen katasztrófa. Magam se izlélem, de még. Nem á. Jó volt ez. Te itt látom a buborékjaidat, csak téged nem látlak. Kár, hogy az látszódik. Na, és látod a kardomat is, mi? Nem látok semmit. Csak a buborékjaidat. Na. Hallod? Elmész meg nekem gyorsan egy kicsit bigyót gyűjteni? Mit? Trópusi fát, egy 7 darabot. Nem. De, légy szíves. Várjál. Fucking. Hallod, én kakaóbab mániás vagyok. Aha. Mert buzi vagy. Öcsémet pofán vágom. Egyben. Mindjárt az karácsony Ö. vissza. Nem karácsony. De. Hallod, basszus. Nem jó helyre tépéztem. Jó van. Bebagolt Te mit csinálsz itt? Látom a kardod, rohagy meg. Csak a kardomat. Ja, meg a buborékjaidat. Most már téged is. Az Hely, arcom, te most már csak a páncélodat. meg egy a kard, az így lebeg, nem? Ja, Várjál, így most hogy látsz? hát az i az úgy lebeg. Ne, rohagy már meg. Várjál, csákánnyal. Hát az halálosan jól néz ki. Ez hogy néz ki. Na most nem osztál nekem? Nem, mert mondom, bebagoltam valahova. A CD-t akarom megnézni. Azt de jó néz ki. Várjál. 30. Ott lesz ott 8. Az itt jó lesz szerinted az a farm? Szerintem igen. Várjál, akkor legyen mondjuk 70. És ez 30. Jó van, meg vagyok. Ezt a sérüljön. Hallod? Most ültettem el ezt a retkes kakaóbabot és már be is érett. 2 Király. is. Ez király. Ez egy elég Meg- szopós művészeti ág. Aha. Várjál. Ez nem is dzsungel. Basszus. Teljesen más irányban van a dzsungel. Ja, hogy az lefelé van ott jobbra. Ó, basszus. Hallod? Majdnem az összes, jó, az összes nem, de 6 tököd van beérve. Örülök neki. Szedj csak Meg. le a rakban növényes ládába. De úgy szedem le, hülye vagy te. Még dinnye is megvan 7 vagy 8. Egyedül a bibircsókot azt leszedem. Amúgy meg hagyjál békén, de nem fogok itt neked fát szedni, nincs is baltám. Csak 7 darabot te röhadék. Jó, Anna, most lépek ki. Jó, akkor lépek mindjárt. Oksit, még ezt én újra vetem, aztán abba hagyom a csidejót. Oksa. Léphetsz. Ja, most még úgyse lépsz. De mindjárt csak ezt így elvettem konkrétan, azt annyi. Na, ez kell nekem.
Ki mondta, hogy hagyd abba a gépet és tapáld vagy anyád? Anyám, apám itthon sincs. Az jó? Holnap sincs. Hol van? Valahol. Azt hogy jó. Az jó. Adok egy pár kakaóbabbot. Meg bibér csaukat. És ne adjál nekem. Meg kapsz agyagot. Mi van, rosszul mentettem én el. Földet elviszem innét. Ellopom a földet, meg a zauzat követ. Jó van, meg is van a kép. Oksa, akkor én léptem. Oksa, cső. Cső. Eltűnt sásjas. Ne. Sasjas. Nem baj, mindjárt is abba hagyom. Ne. Fasz, mi van? Ó, az anyukádat. Na azért mondom. Fuck yeah. Hova zúzott köves cumó. Jó, akkor veszed észre, hogy lecsatlakoztak. Ugye buzigép. Na, de szerintem ez a videó így ennyi is lett volna. És hát még valamit megcsinálnak előtte. Szopós malac. Szopodjál meg. Na, így ezzel a képpel búcsúzom tőletek. Így screenshot se vagy. Ezzel a képpel búcsúzom, én Szirata voltam, köszönöm, hogy megnézted a videómat. Iratkozz fel a csatornámra, illetve lájkold a videót, ha tetszett, illetve diszlájkold, hogyha nem tetszett. Illetve még azt írd meg kommentbe nekem, hogy mit szeretnél még ebben a videósorozatban látni. És hát úgy nagyjából ennyi. Nem tudom, valami akadunk itt, mint a disznó. Sziasztok!